az egészség mindannyiunk számára nagyon fontos, a legfontosabb, és az egészségügyi reform, az Ukrajnában zajló reformok közül az egyik legbonyolultabb, és legfontosabb is egyúttal. A célja az, hogy jelentősen javuljon az egészségügyi ellátás színvonala. Az egészségügyi ellátás reformjának egyik fontos szelete a családi orvosi ellátásnak a javítása, hogy minél közelebb vigyék a szolgáltatást magát, az egészségügyi ellátást azokhoz, akik ilyen szolgáltatásra igényt tartanak. A reform végrehajtásában a legnagyobb probléma a finanszírozás, tehát ahogy általában Ukrajnában semmire sincs pénz, így erre sincs elegendő. És itt Csapon, ahol volt egy romos épület, a járási kórház egy épület része, már olyan állapotba került, hogy az egészségügyi ellátás biztosításához nem volt megfelelő, ezért találtak egy jobbat, és ez üresen maradt. A KMKS járási frakciójának, Balogh Lívia személyes lobbyjának köszönhetően a járási tanács és a magyar kormány illetékesei megegyezést jutottak abban, hogy az épületet nem hagyják teljesen kárba veszni, hanem felújítják. A felújításhoz a magyar kormány biztosít pénzügyi forrásokat. Ez a felújítás összesen grivenybe átszámolva 6 millió grivenybe került. A berendezést pedig, a korszerű berendezést pedig a járási költségvetésből finanszírozzák el. A járási tanács 2,5 millió grivenyt irányozott elő. Ugyanakkor a járási tanács azt is vállalta, hogy amennyiben ez az épület felújul és alkalmassá válik egy modern, korszerű egészségügyi ellátásra úgy a csapiak, mint a környékbeli települések lakosainak a számára, abban az esetben 5 évig vállalják annak az üzemeltetését, fenntartását, ami fontos, hiszen ha nem lesz, aki fenntartsa, utána mi értelme az egésznek. Mindenki teljesítette a kötelezettségét, a vállalását, a pénzek megvoltak, az előirányzat megvolt, a beruházás megvolt, a beruházás sikeres volt, a helyiek is összefogtak, és ma ennek az eredményét ünnepelhettük. Valóban láttuk az épületet, egy korszerű, modern berendezet, és akik itt dolgoznak, mindenki örül annak, hogy ilyen körülmények között dolgozhatnak, az emberek pedig örülhetnek annak, hogyha mégis bajba kerülnek és szükségük lesz ellátásra, akkor egy ilyen épületben, ilyen eszközökkel, ilyen diagnosztizáló eszközökkel és ilyen mentalitású, teljesen megváltozott mentalitású orvosokkal és egészségügyi dolgozókkal kell majd együtt dolgozni azon, hogy a betegségük egészségé alakuljon vissza, úgy, ahogy volt. Mi is örülünk egy ilyen fejlesztésnek, hiszen ez most úgy tűnik, hogy nem csak magyar-magyar összefogás, hanem magyar-ukrán összefogás is, ami nagyon fontos ezen a vidéken, ahol magyarok-ukránok együtt élnek, és hogy lássák az ukránok is, hogy mi velük együtt vagyunk, és azok a beruházások, amelyek ide Magyarországról jönnek, nem csak a magyarok életkörülményeit javítják, hanem mindannyiunk életkörülményeit, és mindannyian kell, hogy közösen dolgozzunk azért, hogy itt egy élhető világ legyen, egy jobb világ legyen, hogy itt olyan életfeltételeket teremtsünk mindannyiunk számára, magyarok és nem magyarok, kárpátaiak számára, amiért érdemes itt maradni mindenkinek, és esetleg akik elmentek, azoknak pedig visszatérni.